Na most, aki most következik, az meg jól fogja húzni remélhetőleg a közönséget. Legalábbis ez egy olyan cselekvésre buzdító ige, ami igen gyakran elhangzik majd a Vörös Marti versben. Egy ifjú, tényleg ifjú, 15 éves diáktól, aki, hogyha nem megírt szöveget mondana, akkor is imádnák szerintem, hiszen például egy szónoklat versenyen is harmadik helyezett lett, ráadásul ez egy országos megmérettetés volt. Egyébként, hiszik-e vagy sem, sokkal realistább az érdeklődési köre alapvetően, hiszen a Széchenyi István közgazdasági informatikai szakközépiskolában úgynevezett infotagozatos, de a kultúráért és a versekért is rajong, és amikor verset tanul, akkor bemegy egy kávéházba, ugye emlékeznek még rá. Az énekes fiú szintén olyan 14 éves körül, az ecseti kocsmába akart bemenni, de csak feltételes módban, ő kávéházba jár verset tanulni. Valószínűleg így született meg benne az elhatározás, hogy Vörös Marti Mihály a Vén cigány költeményét adja most elő, Nagy Dávid. Húzz rá, cigány, megittad az árát, ne lógasd a lábadat hiába. Mit ér a gond kenyéren és vizen, tölts hozzá bort a rideg kupába. Mindig így volt-e világi élet? Egyszer fázott, másszor lánggal égett. Húzd, ki tudja, meddig húzhatod? Mikor lesz a nyűt vonóbul bot? Szív és pohár tele búval, borral. Húzd rá, cigány, ne gondolj a gonddal. Véred forjon, mint az örvény árja, rendüljön meg a velő agyadban. Szemed égjen, mint az üstökös láng, úrod zengjen vésznél szilajabban, és keményen, mint a jégverése. Oda lett az emberek vetése. Húzd. Ki tudja, meddig húzhatod? Mikor lesz a nyűt vonóbul bot? Szív és pohár tele búval, borral. Húzd rá, cigány, ne gondolj a gonddal. Tanulj dalt a zengő zivatartól, mint nyög, ordít, jajgat, sír és bömböl. Fákat tép ki és hajókat törd el. Életet folyt vadat és embertől. Háború van most a nagyvilágban. Isten sírja reszket a szent homban. Húzd! Ki tudja, meddig húzhatod? Mikor lesz a nyűt vonóbul bot? Szív és pohár tele búval, borral. Húzd rá, cigány! Ne gondolj a gonddal! Kié volt ez elfojtott sóhajtás? Mi üvölt sír-e vad rohanatban? Ki dörömböl az ég boltozatján? Mi zokog, mint malom a pokolban? Hulló angyal, tört szív, őrült lélek? Vert hadak vagy rakmerő remények? Húzd! Ki tudja, meddig húzhatod? Mikor lesz a nyűt vonóbul bot? Szív és pohár tele búval, borral. Húzd rá, cigány! Ne gondolj a gonddal! Mintha újra hallanunk a pusztán a lázadt ember vad keserveit. Gyilkos testvér botja zuhanását, s az első árvák sírbeszédeit. A keselynek szárnya csattogását, Prométeusz halhatatlan kínját. Húzd! Ki tudja, meddig húzhatod? Mikor lesz a nyűt vonóbul bot? Szív és pohár tele búval, borral. Húzd rá, cigány, ne gondolj a gonddal! A vak csillag ez a nyomorú föld. Hadd forogjon keserű levében. S
annyi bűn, szent s ábrándok dühétől tisztuljon meg a vihar hevébe. És hadd jöjjön el Noé bárkája, mely egy új világot zár magába. Húzd, ki tudja, meddig húzhatod, mikor lesz a nyűt vonó bulbot, szív és pohár tele búval, borral, húzd rá, cigány, ne gondolja gonddal, húzd! De mégsem. Hagyj békét a húrnak. Lesz még egyszer ünnep a világon, majd ha elfárad a vész haragja, s a viszály elvérzik a csatákon, akkor húsz meg újra lelkesedve. Isteneknek teljék benne kedve, akkor vedd fel újra a vonót, és derüljön Zordon homlokod. Szűd teljék meg az örömborával. Húzd, s ne gondolj a világ gondjával.